10 pici jobb, 100 sima jobb hosszú, 50 pici bal a jobbon, pici bal a jobbon, 50 bukkan át, 120 jobb, 6 visszafordító majd. Bukkan át a balon, abból egy jobb 2 a domb mellett. 60, sima bal, 40-re a jobb 2. Harmadikba, 30-ra bal 3. ...150 van utána. 150-re átbukkanunk. 60 bal 1. 50 dob. És 60-ra sima jobb a bokornál. 50. Sima jobb föl. Abból pici bal. Kívül 120. Jobb egy kívül. 60-ra sima bal dobál. Ott a sima bal dobál. 50. Sima jobb. 50-re jobb egy, és 30-ra lefelé a bal 2. A fenyők előtt. Abból sima jobb lesz. Abból sima bal. 60. Spici jobb a bokornál. 30-ra sima bal, és 50-re a bal 113. Jobb 33. Másodikba. 30. Pici bal 60 föl. Sima jobb. 30-ra bukka, 20-ra bal 2 harmadikba. Ugrató. 50. Bal 3 fenyők előtt. Szép, 50 bukkan át. 60 bukkan a balon, sima jobb és 120. 120-ra bukkanósor. 5-ször bukkan. És bal 1 a jobbon, 120 van utána. Sima bal, vége bukkan, hosszú. 40 bukkan után jobb 12 kívül. 30-ra bukkan. 50 bal egy hosszú nyílik, átbukkan. És gáz. Ez. Átbukkan 120. Fekete. Sima bal hosszú a vége. 90. Bukkan jobb egy. Balról kezd. És 40 bukkan sima jobb, ez a jobb egy balról kezd, 40 bukkan sima jobb, és bal 2, harmadikba majd utána 50-re, és utána 40-re jobb 5 a szélesre, 1-esbe. Húszra átbukkanunk, 100-ra bukkan át, utána megint 100, bukkan pici bal 95, 100 bukkan át, 500 át, nagy bukkan át egyenesen, 400 a pupig, bukkan át, és 150 lefelé, és a domb alján, utána még 150 lefelé, és a domb alján a sima bal a fáknál, ott lent. Van vízen? És ott a sima bal. 80 fölfelé. Bukkan és 50-re a jobb egy, 120. 120 föl, jobb 12, abból sima bal lesz. Át, bal egy gyorsan, és ezek a dombtetőig. Ezek a dombtetőig, 50 buk
bukkan a dombtető után, sima jobb a fák között és 100 lefelé. Ez a sima jobb bukkan, 100-zal lemegyünk, bukkan át 150 lefelé, 250 van utána, fölfelé, 250 föl, bal egy kupon fék, mert ez a bal egy kupon, utána lefelé fék, és 40 a bal 3, jobbal fékez. 300. 300-ra átbukkanunk, 250 jobb 12. Át. Ott sima bal a fák közé. Hidd el. Fáknál pici bal, és 50-re a jobb 12. Bedől a jobb 12. 20-ra bal egy hosszú nyílik, abból jobb egy fogod, abból ott a jobb egy fogod, és 30-ra a bal egy hosszú. Ott a bal egy hosszú, 100 van utána a sima bal, 100-ra ott a sima bal, és 60, sima bal től lesz majd, abból egy sima jobb, és 40, sima bal hosszú, ott a sima bal gáz, ez az. Sima bal hosszú törik, 60, sima bal, 120 át, és sima jobb egy lesz majd. A jobb egy után 300. Kerüljük, Joe! Nem így csikázzam be! 300-ra. 300-ra sima jobb, 60 pici bukkan át, 83-szor bukkan át, és utána 30-ra sima bal. 50-re a sima jobb lesz majd a fáknál. 80-ra a pici bal, és 90 bukkan után, ez a pici bal bukkan után jobb egy le a fáknál, 200 van utána. 200. Bukkan át egyenesen 300 van utána. 300, bukkan picit balra tart, 100 lefelé bukkan, sima bal 40, jobb egy. És bal, ez a jobb egy. És 30 a bal 2, 30 sima jobb. 70 sima bal a balon. Ból a jobb egy lesz majd. 30 sima bal, 40 pici jobb. 300 át a szallagig. 100-ra elág sima jobb lesz majd. Itt a 100 elág sima jobb, 120 van utána. Pici jobb, abból egy pici bal lesz. Itt a pici jobb. Abból egy pici bal, és 40-re sima jobb. 30, ez a sima jobb. 30 bukkan sima bal, 80 át. Ez mi a fasz csinál, bazd meg? 80 át, itt a nagy ugrató, ugye? Aha. Jó, nagy ugrató, másodikban szép. 50 bukkan át, 50 sima jobb. 150 át, bukkan jobb egy majd. 80 át, jobbra tartsa bokornál, és 120 jobb 2. Most nem tudom, hol vagyok. Jobbra tartsa bokornál, 120. Ott a jobb 2, harmadikba, lent. Ra sima bal, 50-re pici jobb, 100 van utána sima, pici jobb megint, és 40-re sima bal, és 30-ra pici jobb, és 150 van utána, 150-re sima jobb, és 140-re a jobb 2 majd.
Jobb 2-ből bal 13 másodikba. Ra jobb 2, okos voltál. Nem tudod. Itt a jobb 2, 40 bukkan át. 80 bukkan, sima jobb a teherautóig. Ötver egy pici jobb, 100 át, és a bal 3 lesz majd. Ez a pici jobb 100, bal 3, szalag előtt harmadikba. Pici jobb, 150 a jobbon, sima bal későn kezd, 80, sima jobb és a jobb 12 lesz a sima jobbból majd. Jobb 12 harmadikba, itt a jobb 12 harmadikba, 200 át van utána, bukkan, sima jobb és 40-re a sima bal, 150 a dombtetőig, kétszer bukkan sima jobban és 30-ra bal egy kidől. Ez a bal egy kidől 20. Jobb egy. 50 bukkan át. Kétszer át egyenesen és 300 lefelé. 300 lefelé, pici jobb, pici bal, és 40 bal, 4 ott a szélesre a szallagnál majd. 100 van utána. Látok balra, bazd meg. 100 bukkan, picit jobbra tarts, és 120 van utána. 120 bukkal a balon egyenesen, 80 után, 80 bukkal után bal egy, 60 van utána. Sima bal, és abból egy jobb egy. És 100 van utána. Kijöttünk. Hát ez derekas volt, bazd meg. Hát itt ott basszuk a lökhány. Ez fasza volt az óra. Ez a hangulat. Mi? Ne hegyen annyira. Te nyúltál ide, Zsó, vagy ki? Ki? Vagy én ütöttem le az áramtalanítót? Nem tudom, lehet, hogy te. Én nem nyúltam hozzá. Lehet, hogy azt kapcsoltam le az ARS helyet, bazd meg. Ezen mondom. Mentünk a kis lövészárkon, mint a szar, mi? 12:10. Előbb 12:09-et mentünk, mi? Aha. Urai Balázsék viszont karszmentesen idehozták az autót, sziasztok! Milyen volt a vége? Egész jó volt. Szerintem mi vagyunk az egyetlen, aki alig gondott, az előbb olyan szart tudtunk menni, azt hiszem 10 másodpercre mentünk rosszabbat ebben a sávból, mint az előzőn. Megvehettük a Mazicseket 23-mal. Itt vagy? Azt a kurva, itt vagyok, oké, minden, mehet. Csau. Ez mocskos volt, mi? Azt a kurva élet. Hülye vagy, keresztül. Karszmentes az autó, hát. Kinyomom a izét.